Kellemes napot kívánok mindenkinek, ez az Andrews City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol együtt építjük föl az európai stílusú Flora városát, amelyet most már francia épületekkel is kiegészítettem, legalábbis részben, de a mai alkalommal majd még több francia épületet szeretnék ebbe a városba behozni. Itt látható egy kis mini francia negyed, amit létrehoztam bankokkal, illetve közepes sűrűségű lakóházakkal. Na most előfordulhat, mint ahogyan velem előbb is előfordult, hogy neked ezek az épületek eltűnnek ideiglenesen, és ilyen fehér színű kockák jelennek meg helyette. Ez egy bug a játékban, amit remélhetőleg hamarosan majd javítani fognak a készítők, viszont viszonylag egyszerűen orvosolható a dolog, nem kell más tenni, mint újra tölteni a játékot, nekem ez eddig minden egyes alkalommal bevált, újra töltöd, load, és már minden rendben is van, aztán reméljük, hogy majd csinálnak ezzel valamit. Előbb-utóbb. 17. szinten vagyunk, az óvóhelyekre már elköltöttem néhány development pointot, a többit majd a későbbiekben elköltjük, 75 000 tapasztalati pontot kell elérnünk, ez nagyon sok, úgyhogy ennek a felét fogjuk ma teljesíteni, amely 37 500 tapasztalati pont körül található, tehát valahogyan addig fog tartani a mai rész. Ez általában ezen a szinten, közben kicsit megmutatom így a városomat, hogy már ekkorák vagyunk, szóval ez általában ezen a szinten már 2,5 órányi játékba szokott kerülni, ez a tiszta játékidő, és aztán ezt megvágva látjátok körülbelül 1,5 órát, mert van olyan rész a City Skylines-ban, ahol azért nem igazán történik érdemben semmi. Még egy dolog, amit szeretnék mondani, hogy tudniillik, most már nincsen olyan külön a City Skylines 2-ben, hogy Disaster Response Unit, hanem külön kell lerakni a tűzoltóállomást, méghozzá ezt a nagyobb tűzoltóállomást, és ennek részeként tudom megépíteni ezt az épületet. Én egyébként eléggé sokára jöttem rá, hogy ez ténylegesen így is van, viszont akkor most már minden karácsonyfa dísszel felszerelem, és ezt még egyszer meg tudnám tenni, hogyha akarnám. Most nem akarom, de ez így akkor már jó is lesz. Még jöhet ide egy ilyen összekötő út, azt jó napot kívánok. Ide szépen Kárdeába megkapták ezt az épületet. Lehet, hogy majd a későbbiekben áthelyezem, de most még egyelőre ez elég jól van itt. Itt pedig tudunk tovább terjeszkedni, ha már itt vagyunk. Ide azért nem építenék be még utat, mert nem akarnám lassítani itt a forgalmat, ráadásul lehet, hogy előbb-utóbb majd itt akár hosszában villamost is át fogok vezetni. Nézzük meg, hogy milyen lehetőségek vannak commercial buildingekre, de úgy látom, hogy elég jók, úgyhogy akkor azok jöhetnek. Ráadásul még itt be tudnak lógni a metróállomás, illetve az utak alá is. És egyébként még visszatérve a French Pack körüli problémákra, nekem ez úgy jelentkezik, hogy semmilyen más mod nincsen telepítve, tehát most csak a French Pack, ezt fogom kiegészíteni, majd a német packkel. November 11-én látjátok ezt a tartalmat, tehát ekkor már megérkezett a német pack, amikor a szokásos hétfői City Skylines 2-t láthatjátok, de ahogyan az már a francia épületek esetében történt, erre egy külön tartalmat, illetve külön várost fogok szentelni. Most legközelebb akkor megmutatom azt a városomat, ami még ilyen nagyon korai és Tampere térképen lett kialakítva. Gyakorlatilag még azelőtt, hogy én eldöntöttem, hogy ezekből gameplay videók lesznek. Nézzük itt mit tudunk kezdeni, szerintem valószínűleg, hogy ide is majd kereskedelmi épületek fognak kelleni, mert eléggé zajos itt a környék, viszont meg lehet próbálni azt, hogy egy szervizúttal ezt lehatároljuk.
Csak az a baj, hogy most kéne nekem ez a szegélyezett megoldás, annak érdekében, hogy itt lehessen rendesen építkezni. Viszont itt még lehet. Éppen ezért egyébként még a Road Energy-t sem mertem visszatelepíteni, mert ki tudja, hogy ez milyen galibákat okozhat. Becsapatok egy kicsi parkot, hogyha engedi a játék, és akkor ezt is megcsinálom itt normálisan, és akkor így már elfogadhatóbb formát fog mutatni a park is, illetve az épület környezete is. Nézzük meg, mi történik, hogyha én ilyen kis helyes 2x2-es házakat teszek le, mondjuk úgy 8 darabot, rögtön első körben. Ezek elég különböző módon épülnek meg, de alapvetően nem néznek ki rosszul. Kis mini lakótelep. A mai részben pedig akkor azt szeretném, hogy egy teljesen új lakótelepet építsünk föl, egy teljesen új városnegyednek az alapjait rakjuk le. Ez itt lesz a városnak a nyugati részén, méghozzá a másik oldalán a fauna partjának. Alapvetően idején mindenképpen lakónegyedet akarok majd tervezni. Ami a pláne lesz, az az, hogy a metrót is szeretném átvezetni. Itt a mélyvölgyben, Alta Valley-ben található az egyes metrónak a végállomása. Ez az, amit mindenképpen szeretnék majd átvezetni, és ez nem egy egyszerű feladat, mert egyrészről ott van a szegélyezés is, másrészről pedig a szintkülönbség is, úgyhogy rögtön itt az elején egy ilyen problémába ütköztem, hogy akkor hogyan is vezessem át. Viszont az már látható, hogyha én ott azt a szegélyt kibontom, legalábbis az érintett részen, akkor már a metró is át fog tudni menni. Úgyhogy ezt csináltam, így első körben, hogy kibontottam a szegélyt egy kis részben. Jók ezek a szegélyek, de ha építkezni kell rájuk, felettük, alattuk, akkor azért nagyon sok mindent megakadályoznak, és akkor itt ügyeskedtem. Ez nem volt egy olyan egyszerű dolog, kiderült, hogy még jobban kell kanyarintani ezt a metrót. Most már ez így alapvetően jó lenne, csak baromi ronda. Tehát itt az a probléma, hogy meg kell ezt valahogyan úgy csinálni, hogy látszódjon az alagútnak a bevezető része. És itt megint egy ilyen kihívás elé került az ember, hogy akkor hogy is csinálja meg. Biztos, hogy még inkább ki kell bontani a szegélyt. Ez az első lépés. A második lépés pedig, hogy valahogyan lejjebb kell vinni a terepet, annak érdekében, hogy látszódjon az alagút. Úgyhogy most akkor a szokásos felgyorsítás és zenei aláfestés mellett vágatlanul megmutatom, hogy mit küszködtem, és hogy mi lett a végeredmény.
a metrót már sikerült átvezetni, utána rögtön el is kezdtem az építkezést, de természetesen szokásomhoz híven a tereprendezésről elegánsan elfeledkeztem, pedig hogyha valahol, akkor itt muszáj, hogy sík legyen a terep, legalábbis azon a területen, ahol kialakítom ezt a francia lakóparkot. Egy nagyon egyszerű megoldást fogok arra mutatni, hogy a legnagyobb low wealth rezidentálokat, tehát a 6x6-os low wealth rezidentálokat hogyan lehet úgy elhelyezni, hogy azok szerintem csinosan nézzenek ki, ugyanakkor mégis egyszerű lesz ezt megépíteni. A mai rész egyébként arról fog szólni, hogy hogyan roncsunk el, és utána hogyan hozzunk helyre egy lakónegyedet. Nem azt mondanám, hogy kifejezetten elrontásról van szó, de sokszor bizony majd azt látni fogjátok, hogy megépítettem valamit, aztán az nem tetszett, leromboltam, újra gondoltam, újjá építettem, és szerintem a végeredmény az nem lett rossz egy külvárosi negyedhez képest. No de, még itt vagyunk ennek a francia lakóparknak a kialakításánál, mivel ezek ilyen U-alakú épületek, ezért úgy gondoltam, hogy az jó pofa lehet, hogyha ezeket a 6x6-os low wealth rezidentálokat így egymás felé tudom fordítani. Igazából csak le kell rakni, ki kell jelölni a 6x6-os zónát, és akkor ezek már így fognak megépülni, mert az utcafront felől lesz az U betűnek a görbe része, a két szára pedig mindenképpen befelé fog nézni. Most, mivel sikeresen megettük a keresletet a nagyméretű épületekre, már pedig a játék még mindig a low wealth rezidentált is nagyméretű épületnek számolja, ami egyébként tök logikus, hogy annak számolja, csak akkor miért a medium rezidentálok között található? Na ez a $1 millió kérdés. De mivel sikeresen elfogyott a kereslet a low wealth rezidentálokra, tehát a nagyméretű épületekre, ezért még egy ideig várni kell, hogy azt be tudjuk építeni, de addig is meghosszabbítottam a metrót, mert hogy az látszik, hogyha 144 háztartást fogad magába egyetlen ilyen low wealth residentál, ugye erről az előző alkalommal, amikor Center Hill egyik város negyedét alakítottam át francia stílusúra, már szó volt, akkor hogyha 4-et felszorzom 144-jel, az 576 lesz, tehát 576 háztartás, ami több mint 1000 embert fog jelenteni úgy első közelítésben, tehát ide mindenképpen kelleni fog nekik a metró, majd a későbbiekben pedig busz is fog ide jönni. Egyelőre itt azt számogatom, hogy valóban a 6x6-osnak jelöltem ezt ki, de ez így rendben lesz, és akkor jöhet a lakópark környezetének a megépítése. Ezt itt nem fogom túltolni, igazából itt a gyalogutak csak a dekorációt fogják szolgálni, nagyon pici a hely ezek között az U-alakú épületek között, hogy ott ténylegesen is be tudjak férni. Nem mondom, hogy nem próbáltam meg, de ennek az lett a vége, hogy lerombolódtak ezek az épületek, úgyhogy ezt inkább hagytam, nem is kísérleteztem vele tovább. Most viszont már mind a 4 low wealth residentál elkezdett épülni, és az a szerencse, hogy ezekből a 6x6-os francia típusú low wealth residentálokból ez az egyetlen egy épület van, tehát akkor nem kell itt semmifajta modot használni, hanem fixen ezek fognak megjelenni.
A közepére pedig egy kis kertet építettem szökőkúttal, illetve padokkal és kukákkal. Íme így néz ki a lakópark, ez lesz az alapja az új negyednek, és majd e köré fogom építeni ezt a városrészt. Most egyelőre annyit csinálok, hogy eltakarítom a felesleges fákat, ezeket majd valahogyan rendezettebb formában fogom visszatelepíteni, és akkor, amit mindenképpen szeretnék, most, hogy már vannak óvóhelyek, építsük meg ezeket az óvóhelyeket, mielőtt folytatjuk ennek a negyednek az építését. 2 ilyen nagy darab óvóhelyet rakok le gyakorlatilag ide a villamos reméz mellé, ez jól el fog férni, és nem is igazán zavar be semmit. Innét az evakuációs buszok, azok gyorsan be tudják szállítani az embereket, amennyiben erre szükség lesz. Szépen kijelölöm a kerületeket, melyikhez melyik fog tartozni, és tulajdonképpen ezzel készen is vagyunk. Ha jól láttam, akkor nem lehet központilag evakuálást elrendelni, hanem amennyiben szükséges lesz, akkor innét fognak majd ezek a buszok elindulni, amik beviszik az embereket az óvóhelyre. De mondjuk ilyet még nem éltem meg a Cities Skylines 2 során, tehát nem tudom, hogy ez a játékmechanika hogyan működik. Úgy láttam egyelőre, hogy ezeket nem lehet központilag szabályozni, de hogyha te más tapasztaltál, akkor nyugodtan írd meg kommentbe. Igazság szerint a Cities Skylines 1-nél is én a Natural Disasters volt talán az egyik utolsó kiegészítő, amit megvettem. Mondtam, hogy nem igazán szeretem rombolni a városaimat, hiszen én építkezni jöttem, hogy minél szebb és jobb legyen a város. A Natural Disasters kiegészítőnél is a katasztrófákat egészen addig használtam, amíg egyszer ez a sinkhole, ez a földcsúszamlás egy gyönyörű teret tönkre nem tett azzal, hogy óriási nagy krátert vájt a földbe, de olyat, hogy utána már igazából vissza se lehetett építeni az egészet, és ott azzal a lendülettel kapcsoltam ki a katasztrófákat. Itt viszont még viszonylag kevés katasztrófa van, ugye a tornádó igazából az egyetlen olyan, ami komolyabb problémát tud okozni, de ezek sem olyan vészesek. Azokat az épületeket is vissza lehet építeni, hogyha a tornádó lerombolná, viszont azért építettem az óvóhelyeket, illetve ezt a Disaster Response Unitot, hogy ha esetleg valami komolyabb probléma történik, akkor már ne csökkenjen olyan nagy mértékben a népességünk, mint ami az előző tornádó alkalmával megtörtént. Még nagyon kezdetleges ez a városnegyed, úgyhogy még egyelőre az úthálózatot alakítom ki. A következő probléma az az, hogy hogyan tudjuk tovább húzni ezt a sétáló utcát. Alapvetően itt a hegygerincen jöhet végig, majd pedig egy kisebb felüljáróval tudjuk folytatni, és akkor mehet tovább. Itt ami igazán gond volt, az az, hogy hogyan lehet bekötni a gyalogutat. Itt próbálkoztam egy ideig, aztán végül az lett a megoldás, hogy a gyalogos útról levezettem egy gyalogutat, de ezt is csak ilyen körbén lehetett megtenni a terep adottságok miatt. Viszont most már ez így rendben van. Lehet látni, hogy van egy jelentősebb szintkülönbség a két part között.
a fauna déli partja az sokkal magasabb, mint az északi part, de ez igazából nem probléma, mert föl tud menni rendesen ez a gyalogút. Lássunk akkor neki az új városrész alapterületének kijelöléséhez a szokásos terület kijelölő eszközzel. Mivel Florának ez az új része lesz, ezért a Nova Flora nevet adtam neki, vagyis új Flora. Eléggé nagy és változatos negyednek készül, és eléggé sokáig is fogom építeni. Terveim szerint majd az orvosi egyetem is itt fog elhelyezkedni, és ezzel összefüggésben, hogyha szeretnéd látni, hogy hogyan építkezek én hétről hétre a Cities Skylines 2-be, akkor kérlek, hogy dobj a csatornára egy feliratkozást. Köszönöm szépen, és akkor lássuk tovább az építkezést. Az építkezés közben pedig akkor beszéljünk arról, hogy hogyan is áll jelen pillanatban a Cities Skylines 2, illetve mi az, amit várhatunk a közeljövőben a játéktól. Először is meg kell, hogy mondjam, hogy én egy kicsit meglepődtem, mert most ez egy pénteki nap, ugye hétfőn jelenik meg a tartalom, de pénteken november 8-án néztem föl a játéknak a Steam oldalára, és én azt hittem, hogy ennyi frissítés, region pack és így tovább, ez javítani fog az értékelésén, és az a helyzet, hogy nem, sőt, minden értékelés szempontjából 53% a pozitív vélemény, ez tulajdonképpen megegyezik azzal, amit a halasztás, a Content Creator Pack-ek halasztásának bejelentése után elért, viszont a legutóbbi értékelések tekintetében, és ez, ami eléggé sokat mondó, egyben akár mondhatjuk úgy is, hogy aggasztó, vagy nem jó hírek. A legutóbbi értékelések tekintetében 48%-ra esett vissza a játéknak a megítélése. És akkor most itt az a kérdés, hogy ez miért történhetett. Én el tudom azt képzelni, hogy ez azért történt, mert hogy a Traffic Manager modot, amivel a probléma volt, lehetséges, hogy nagyon sokan letöltötték, és nagyon sokan megégették magukat vele, illetve az is lehet, hogy a French Pack-kel is gondok voltak. Mint mondtam, nekem a French Pack-kel azt leszámítva, hogy néha nem töltődik be, és fehér épületek jelennek meg, nem voltak gondjaim, de ezt úgy sikerült elérni, hogy viszont minden más modot kikapcsoltam, és ez valószínűleg már a jövőben is így fog maradni, hogy minden más mod kikapcsol, egészen addig, amíg nem jutunk el egy olyan állapotba, hogy már nagyon stabil lesz a játék. Amit még nem tudom, hogy mikorra lesz, de mondjuk talán mire a Bridges and Ports DLC megjelenik, addigra már ennél a fázisnál leszünk. Közben itt én elkezdtem kialakítani a kertvárost. Az lenne az elképzelés, hogy ezek közé, a low-wealth residentálok közé elsősorban már csak ilyen kisebb épületeket építek, kertesházakat, annak érdekében, hogy sikerüljön végre elérni a kertesházaknak a signature buildingjét. Mind az európai vonalon, mind pedig a waterfront vonalon, úgyhogy ide felváltva fogok építeni kertesházakat, illetve waterfront buildingeket is, de a waterfrontokat, azokat próbálom majd inkább kijebb tolni a folyópart felé. Itt rögtön rájöttem, hogy ez nem fog túl jól kinézni, hogyha ennyire sűrű a beépítettség, meg eléggé hegyes, dombos is a terep, úgyhogy ide inkább fákat telepítek. Mondtam, ez a mai rész a folyamatos újra gondolásról és újra tervezésről szól.
Tehát nem feltétlen pozitív hírek az, hogy 48%-on van a játék értékelése, viszont nem fogják már hagyni ezt a projektet, ezt tudjuk. Jó lenne, hogy egy picikét jobb eredményeket tudnának elérni a játékkészítők, én személy szerint drukkolok nekik. És akkor mi az, amire várhatunk a közeljövőben? Megjelent a francia pack, szerintem nagyon jól sikerült, és november 11-én, tehát azon a napon, amikor ezt a tartalmat látjátok, már a német pack is megjelent. Valószínűleg, hogy ez úgy lesz, hogy miután én hazaesek az egész napos tanításból, akkor legyártok nektek egy tartalmat a német packkel kapcsolatosan is. Én magam is nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy hogyan is néznek ki ezek az épületek, különösen, hogy most szemben a francia csomaggal semmifajta előzetes információt nem kaptunk azzal kapcsolatosan, hogy mégis milyen épületeket várhatunk. Mert hogy amikor a francia csomag megjelent, akkor volt egy Development Diary, az azt megelőző csütörtökön, én most vártam ezt, most már péntek van, ugye amikor ezt a tartalmat készítem, és még sehol semmi, viszont találtam valamit, ami nem is a német, hanem a még újabb bejelentett angol packkel kapcsolatosan lehet érdekes, hogy tudniillik a játéknak a Discord szerverén találtok egyetlen egy, de eléggé sokat mondó képet arról, hogy mire is számíthattok a soron következő Region Pack szempontjából, és itt pedig az angol stílusú épületeknél azt lehet látni, hogy nagyon a kertesházas vonalra mentek rá, abból is inkább úgy láttam, hogy a viktoriánus stílus fogja képviseltetni magát, tehát ez a szürkés, barnás, klasszikus hangulatú, stílusú kertesházakat várhatjuk majd az angol packtől, ami pedig november 25-én jelenik meg. És akkor jön a kérdés, hogy miért nem jelentették be előre mind a 8 Region Packet. Nekem erről az az elképzelésem, bár biztosat nem tudok, hogy most a fejlesztők kivárnak, hogy vajon a fizetős Content Creator packek azok alkalmasak lesznek-e már arra, hogy közzétegyék őket, pontosabban, hogy a játéknak a feltételei, a technikai feltételei ezeket megengedik-e. Amennyiben ez november 25-éig megtörténik, akkor szerintem a következő héten, vagy úgy november végén már arról fogunk hallani, hogy akkor jönnek ezek a fizetős Content Creator packek. 2024 negyedik negyedévére egyébként nem kevés Content Creator packet ígérnek, a szokásos, unalomig ismert már Urban Promenades és Modern Architecture plusz egy rádióállomás, az, ami az alapfizetős pack, illetve a játék Steam oldalának tanulsága szerint, aki megvette a teljes csomagot, cserébe a Peach Properties fiaskójáért 3 ingyen packet is fog kapni, 3 ingyen Content Creator packet, ami összesen 5 darab Content Creator packnek számít. Ez egyébként a Waterfront csomagban is szerepel, hogyha jól tudom, illetve hát nyilvánvalóan akkor ebből is majd pénzt fognak csinálni a készítők, tehát ezt nyilvánvalóan, aki nem vette meg az Ultimate Edition-t, az is megkaphatja majd ezeket a Content Creator packeket. Ez azt jelenti, hogy ha ez így lesz, akkor igazán szép Cities Skylines-os karácsonyunk lesz, mert akkor 5 darab Content Creator packkel, plusz ezekkel a Region packekkel tételezzük föl, hogy akkor mondjuk november-decemberig a 3 megjelenik, és több nem, akkor egészen szép karácsonyunk lesz, egészen jól lehet majd játszani az ünnepek alatt, sok mindent lehet kipróbálni. Mi van akkor, hogyha nem teljesülnek ezek a feltételek? Én most csak próbálok a készítők fejével gondolkodni, meg próbálok egy kicsit marketing szempontból megközelíteni, hogy akkor mi lesz.
akkor azt gondolom, hogy vagy bejelentenek újabb region pack-eket, vagy nem, de hát valószínűleg akkor azért legalább mondjuk olyan január környékén kell kapnunk hírt arról, hogy mi lesz a további region pack-ekkel. Ezek az épületek, ebben szinte 100%-ig biztos vagyok, hogy már most készen vannak, sőt lehet, hogy már nagyon régóta készen vannak, nagyon régóta legyártották őket, mert hogy a fejlesztők azt mondták, illetve azok, akik a content creatoröket gyártották, hogy ez 2020 óta fejlesztik. Na most ez azért vicces, mert ha 2020 óta fejlesztik, magát a City Skylines 2-t csak 2021-ben kezdték elfejleszteni, tehát könnyen elképzelhető, hogy akár eredeti formájukban ezek még a City Skylines 1-hez mentek volna, tehát valószínűleg, hogy ezek régen készen vannak. Én gyanítom, hogy a Modern Architecture és az Urban Promenade is már készen van. Nagyon sok épület van, ami tényleg csak arra vár, hogy ezt beaktiválják. És ezt egyébként az is megerősíti, hogy most a City Skylines 2 Communities Facebook oldalán valaki közzétett egy ilyen sneak peeket, hogy valamit töltenek ezzel kapcsolatosan, illetve valamilyen teszt zajlik már a fizetős DLC-kkel kapcsolatosan. Tehát jó esélyünk van rá, hogy ezt valóban meg fogjuk kapni, hogyha nem, akkor jön az újabb halasztásnak a bejelentése, hát ezt azért nagyon szeretném elkerülni. Túl azon, hogy ha csúnyán fogalmazok, akkor ezzel a Region Pack-kel azért egy kicsit lett tömve a szájunk, mert hogy most azért ezekkel eléggé jól el lehet lenni, és én is meglepődve tapasztaltam, hogy mennyi mindent lehet akár csak a francia épületekkel kezdeni, és most majd örömömre fog szolgálni az, hogy felfedezem, hogy a német épületek hogyan fognak működni. Nyilván most már megjelent, úgyhogy azzal már nagy újdonságot nem mondok, hogy hogyan néz ki, mondom, külön tartalomba fogom bemutatni, megpróbálom ezt nektek egy-két napon belül prezentálni, ahogyan megjelenik a német pack, és utána pedig minden egyéb packnél majd ezt várhatjátok. Szerintem nagyjából olyan február-márciusig ki fog pörögni mind a 8 region pack, de aztán lehet, hogy nem lesz igazom. Most ezt a 3-at előzetesen bejelentették, aztán a folytatást majd meglátjuk. Mindig hétfőn fog megjelenni, ez nagy valószínűséggel, már így lesz a továbbiakban is, és akkor kedd és csütörtök között várhattok róla majd egy rövidebb bemutató tartalmat. Azt gondolom, hogy remélhetőleg most már nem fog sor kerülni újabb halasztásra, úgyhogy akkor igazán gazdag karácsonyunk lehet, és igazán jól el lehet majd ezzel a játékkal lenni. Jelen pillanatban egyébként már meghaladtam a 200 órát a City Skylines 2-vel, amelynek nagyobb részét gameplay formájában láttátok is. A Pod Shadow sorozatot ismeritek, Florát jelenleg látjátok, Center Hill-t is már bemutattam, de várhatóak majd még ebből is további tartalmak. A német packet pedig a legelső városomban, Greenfield City-ben fogom majd elkövetni és nektek prezentálni. Építkezzünk tovább, terjeszkedjünk tovább Nova Flora negyedével.
így nézünk most ki, ahogyan láthattátok, ez a negyed többszöri átgondolás, újratervezés nyomán született. Például ilyen dolog volt, hogy a kereskedelmi negyedeknek a monotonitását kicsit megtörtem irodákkal, vagy ilyen, amit most láthattok, hogy lejjebb veszem a medencés házaknak a területét, épüljenek teljesen újjá, mert eléggé hülyén néz ki az, hogy lelóg a medence a hegyoldalról, az abszolút nem realisztikus, ide pedig majd akkor befásítom a területet. Igazából valóban lehetne köveket is rakni, még ezen dolgozom, tehát erre még megpróbálok rájönni, hogy hogyan lehetne jól megépíteni ezt, hogyha mondjuk egy ilyen kővel akarnám kirakni a hegyoldalt. Egyelőre nekem ez még nagyon nehézkes, főként úgy, hogy most még propline tool sincsen. Valószínűleg, hogy akkor ezt csak úgy lehetne megoldani, hogy egyenként lerakjuk a köveket, de az meg baromi macerás, de egy másik videóban szerintem majd ezt is meg fogom mutatni, akkor a felvétel kedvéért majd elszánja magát az ember, és akkor lerakja ezeket a köveket. Lehet, hogy az még jobban is fog úgy kinézni, mint propline tool-lal, mert amikor propline tool-lal próbálgattam, hát finoman szólva se volt az igazi. Ide pedig a vegyes építkezés jegyében raktam le az épületeket, és akkor ide még jöhetnek kertes házak. Ezekből úgy sincsen túlságosan sok, és elvileg ezek adnák a szaporulatot, vagyis az utánpótlást a népességnek. Gyakorlatilag azonban azt látom, most már több rész óta, hogy folyamatosan növekszik a népességünk, tehát hogyha nem lenne több kertes házunk, ez akkor is megoldott lenne, azonban mivel sokan panaszkodnak amiatt, hogy túlságosan kicsi helyen kell, hogy lakjanak, ezért ezekre a kertes ház egy jó megoldást jelenthet. Nyilvánvalóan ez majd drágább is lesz, bár lehet, hogy még itt Nova Flórában kevésbé. Mondjuk azért, hogyha egy ilyen kilátással kéne szembesülnöm nap mint nap, akkor azért nem sírnám össze magamat. Főként, hogy a kertes házak alatt még az is látszik, ahogyan néha-néha elsuhan egy-egy metró, mint például most is. Úgyhogy ez egyben egy kiváló vonat, illetve metró megfigyelő hely is lehet. Azt a részt majd ott kijavítom. Ha pedig már a közlekedésről van szó, akkor teremtsük meg Nova Florának az egyéb közlekedését, itt elsősorban a buszokra gondolok. Ehhez arrébb fogom helyezni a francia klinikát, mert azt szeretném, hogyha a buszállomás közvetlenül a metróállomás mellett lenne, és ugyan pici helyre elfér, de azért annál hosszúkásabb, mint hogy teljesen a metróállomás tőszomszédságába tudjam tenni, ezért kellett arrébb helyezni ezt az épületet. Most már úgy gondolkodok, amikor a buszoknak a vonalát jelölöm ki, hogy buszállomástól buszállomásig, tehát a vonalat a két small bus terminál között jelölöm ki, így akkor nekem is egyszerűbb megjegyezni, hogy honnét hova fog menni. Most viszont egy újfajta megoldást választottam a buszvonalnak a kijelölésére, ami nem biztos, hogy a legjobb volt, minden esetre nem a legkényelmesebb, de legalább abból a szempontból jó volt, hogy tudtam követni, hogy merre is fog menni ez a fránya buszvonal. Tehát már azt eldöntöttem eredetileg, hogy indulni fog Nova Flórától és egészen Mercuriusig fog fölmenni
úgy, hogy lehetőleg érintse az Alte Vallét, vagyis a mély völgyet, amely eddig busszal abszolút nem kiszolgált, ugye itt is csak a metró van, és természetesen, amikor buszvonalat, vagy akár villamosvonalat húzok, akkor mindenképpen ügyelek arra, hogy legyen kapcsolata a metróval, illetve a vasúttal. Tehát a busz, illetve a villamos is egyfajta ráhordó funkciót fog ellátni a városon belül. Most viszont azt a megoldást választottam, hogy nem építettem meg előre a buszmegállókat, hanem végighúztam a vonalat, és adtam nekik ezt a közbenső megállási pontokat, és így ennek következtében majd utána fogom megépíteni a megállókat, amikor már a buszvonalat teljesen kijelöltem. Ennek az az előnye, hogy pontosabban lehet kijelölni a buszvonalat, nem fogsz feleslegesen megállókat építeni, amit aztán nem fogsz használni. A hátránya viszont, hogy dupla munka abban az értelemben, hogy majd oda kell húzkodni egyesével a megállókhoz a buszvonalat, mert hogy én építek a busznak a vonalába egy megállót, nem fogja automatikusan odahúzni. Amúgy egyébként ez egy nagyon változatos vonal, és gyakorlatilag az elmúlt részekben megépített összes műtárgyat használja, mert keresztül megy a nagy alagúton, ami Alte Valléból indul, valamint keresztül megy azon a hídon is, amelyet azt hiszem az előző részben építettünk. Most megvan a buszvonal, most sikerült, és akkor következhet a megállóknak a kijelölése, természetesen meg fog állni itt egyszer Nova Floránál, közvetlenül a metróállomás mellett. Itt van egy külsőbb megálló, de az a későbbiekben majd be fog épülni. Itt, amikor jön vissza, akkor föl fogja tárni ezt a lakóparkot, tehát ide is kell egy megálló. Szintén ide is jöhet az Alte Vallénak a szélére. Itt is majd a későbbiekben még ez be lesz építve. Természetesen ide a metróállomás mellé, és utána pedig itt ugye csak kisebb megállót lehet építeni, mert keskenyebb az út, közvetlenül a metróállomáshoz is jönni fog egy megállópár, majd megyünk tovább. Itt is a felszálló csillagokból lehet látni, hogy bizony örülnek annak, hogy lesz egy új buszjárat, ez azt hiszem már a 7-es busz lesz. Itt sokáig nem lesz megállója, mert itt alagútban megy, majd itt találkozik a villamossal mindjárt, illetve egyéb buszjáratokkal. Próbálom inkább a villamos mögé építeni a megállót, még akkor is, hogyha túl közel lesz az előzőhöz, annak érdekében, hogy ne zavarják egymást. Közben váltsunk egy kis szint is, mert hogy így könnyebb lesz fölismerni, hogy melyik vonalról van szó. Ez az indigókék, ez jó is lesz. Itt csinál egy eléggé hajmeresztő kanyart. Jöhet a híd. Ez az új híd. Itt is lehet egy megálló. Most már ugye modok sem kellenek hozzá, hogy emelkedőn, vagy akár alagútban legyen megállója a busznak, villamosnak.
Más kérdés, hogy az alagút kapcsolatát megépíteni, az nem olyan könnyű, tehát hogy onnét föl is tudjanak jutni az emberek a felszínre. Ezt Eurográdban már megszívtam, ott egy teljes átépítés lesz. Egyébként, akkor ha már itt tartunk, akkor elmondom, hogy csütörtöki nap Eurográd visszatér, méghozzá a Twitch-en fogjátok majd látni a következő City Skylines 2 Eurográd tartalmat, ahol délután 4 órai kezdettel már a német épületek is meg fognak jelenni. Közben sikerült kijelölni a busznak az útvonalát, úgyhogy a Mercurius-tól a Nova Flora állomásig keresztül Alte Vallén a 7-es A busz meg is kezdheti a működését. A buszvonal meghúzása után úgy gondoltam, hogy akkor most már költsünk pár development pointot, mert hogy még van 14 darab ilyen fejlesztési pontunk, amit el lehet költeni. Igazából nem tudom, hogy milyen meggondolásból választottam ezt az automata parkolót, pontosabban tudom, mert hosszú távon majd jó lesz. Szerencse, hogy nem építettem meg Nova Flora részben, hanem egy másik megoldást választottam, mert ez az automata parkoló, ez teljesen agyonvágta volna a környezetet. Úgyhogy végül ezt a kisebb méretű parkolót választottam, és ráadásul a föld alatti változatot. Hello, this is Alice. You're listening to Deluxe Relax. Ez jóval kevesebb tapasztalati pontot jelent, mintha az automata parkoló mellett döntöttem volna, de ennek a városrésznek számomra van egy olyan hangulata, ami inkább ilyen kisvárosias, kertvárosias, túl azon, hogy itt vannak ezek a lakóparkok, és éppen ezért nem akartam azt, hogy nagyobb épület legyen, hogy ekkora nagy épület legyen, mint ez az automata parkoló, ami nagyjából egy felhőkarcoló méretet tesz ki. Ha viszont már építettem ezt a parkolót, akkor szépen ki is tétjük innét az autókat, mind a két oldalra, beépítek egy ilyen zöld szegélyt, és innentől kezdve akkor nem fognak tudni itt parkolni, viszont annyiban próbálok jó fej lenni, hogy lecsökkentem a parkolásnak a díját, tehát akkor $10 helyett mondjuk fizessenek olyan $4, ez majdhogy nem már jelképes összegnek számít, és akkor ide tudnak beparkolni, ne ott az utcán áldogáljanak. Viszont, mivel úgy látom, hogy egyelőre még nem használják, ezért akkor rakjuk át ezt a parkolót ide, a buszmegálló mellé, így már tényleg egy valódi intermodális csomópont keletkezett, buszmegálló, parkoló és természetesen a metró. Már csak a vasút hiányozna, de az nem valószínű, hogy itt lesz, mert már nem férne ide, kivéve ha majd egyszer lesznek föld alatti vasútállomások, akkor elképzelhető. Most viszont már el is kezdtek bemenni. Kukásautó kitakarította rendesen, és akkor lehet folytatni az építkezést. Nekem azért tetszik ez a negyed, mert kölcsönöz valamilyen fajta nyugodtságot, valamilyen fajta letisztultságot, túl azon, hogy gyakorlatilag mindenfajta épület található benne, természetesen a gyárnegyedet kivéve. Ezt a furcsa részt pedig akkor leválasztom, és ide is jöhet még kereskedelmi egység. A 4000-et már elértük, a következő
ami feltétele lenne a Signature Buildingnek, az, hogy 7000 ilyen kisebb kereskedelmi egységet rakjunk le. Hát az még nem most lesz, hogy 7000 területet kijelöljünk. Jöhet a fásítás, és akkor így néz ki. Nova Flora városrész, legalábbis egyelőre, ezt majd fokozatosan fogom bővíteni, és végül az lenne a cél, hogy összeérjen majd Kardeával, és akkor, hogyha ez megtörténik, akkor meg lehet gondolni majd egy villamos vonal építését is ezen a hosszú úton keresztül. Vagy trollibuszét, hogyha esetleg addigra már lesznek trollibuszok a játékban. Most viszont koncentráljunk arra, hogy legyen egy szerverfarmunk is, ez javítani fogja az internet kapcsolatot az egész városon belül, nem mellesleg pedig jó kis tapasztalati pontokat fog jelenteni. Optikai kábellel fel is tudjuk fejleszteni, valamint magát a szervert is tudjuk növelni annak érdekében, hogy megnöveljük a hálózatnak a kapacitását. Ezt is megépítem. Most azért van mit a tejbe aprítanunk, de mindjárt nem lesz, mert több minden oktatási fejlesztést kell végrehajtanunk. Ha ránézünk az Education fűre, akkor jól látható, hogy gyakorlatilag csak a középiskolából állunk jól, minden más területen hiány keletkezett, azért keletkezett hiány, mert eléggé gyorsan bővült a városunk, pár résszel ezelőtt még alig voltunk 70 000-en, most meg már a 90 000-et ostromoljuk, úgyhogy jöhet ez a francia kollégium méghozzá ide Kardea városrészbe, és méghozzá ide a metróállomás közvetlen közelébe, és akkor most én ide pedig már bátran beépítem a francia stílusú épületeket is. Ugye mondtam, hogy szerintem a francia stílusú épületek azok inkább egyediek, hogyha a City Skylines oldalán, Facebookon vagy bárhol is megfigyeljük ezeket az épületeket, akkor látszik, hogy nem nagyon keverednek más stílusú épületekkel az egyediségük miatt, úgyhogy én most ide egy ilyen francia sávot fogok kialakítani, ide viszont bármilyen épület jöhet, megfelelően meg fogja tudni törni a Kardeára jellemző nagy panel hangulatot, pontosabban nem is azt mondom, hogy megtöri, hanem kiegészíti. Ide pedig mindenképpen egy parkot szeretnék a metróállomás mellé, méghozzá némi gondolkodás után úgy találtam, hogy akkor ide ezt a ringparkot lehet szépen beilleszteni. Ugyan már van egy ringparkunk, de ez nem egyedi épületnek számít, úgyhogy akkor itt, hogyha megfelelően meg tudom teremteni az út kapcsolatot, illetve megfelelően körbe tudom venni fákkal, akkor jöhet is egy ilyen park. Közben már itt felépült ez a francia sáv, nagyjából azonos magasságúak is lettek az épületek, és akkor a nagy sikerre való tekintettel ezt még itt ki fogom terjeszteni, valamint még tovább is fogunk majd építkezni a francia stílus jegyében. Amit majdnem elfelejtettem, és ami szerintem borzasztóan fontos, hogy meg kell hosszabbítani a metrót, nem azért, mert most azonnal szeretném használni, hanem azért, hogy a későbbiekben ne építsek oda semmit sem, ami akadályozná majd a meghosszabbítást. Így az az ötletem támadt,
hogy mivel itt úgy is van egy vasútállomás, amit most még nem használok, de hamarosan majd igen, hogy akkor idáig fogom meghosszabbítani egy elég éles kanyarral. És mivel ez még elég kritikus helyen van, abból a szempontból, hogy van itt út is, vasút is, ezért még egy picit építem, hogyha még meg kéne hosszabbítani, azzal se legyen baj, legalább a vasúton túl terjeszkedjünk, itt át tudunk bújni alatta, és akkor így már majd jó lesz. Ez nem fogom elépíteni. Itt mindenképpen egy felüljáró kell, mert szemben a vasúttal a metrót szintben nem keresztezheti az út. Ez készen is van, és akkor még itt a másik oldalt is bekötöm. Itt is át tudtunk bújni a felüljáró alatt, és akkor itt már ebbe az irányba lehet ezt összekapcsolni. Ide majd még kigondolom erre a nagy területre, hogy mi fog kerülni. Hajlok arra, hogy valami nagyobb irodanegyed, de ehhez nyilván az kell, hogy meglegyen a megfelelő kereslet az irodák iránt, és most, ahogyan a francia irodákat építjük, inkább fogy a kereslet, mint hogy sem ez nőne. Megint gondolkodtam rajta, hogy ide beépítsem-e a nagy parkolót, aztán végül elvetettem ezt, és egy ilyen kisebbet építettem ide. Ez a nagy parkoló, ez nagyon uralkodik a környezeten. Port Shadowban, ahol sok felhőkarcoló volt, ott ez elment, de itt Florában azért jellemzően kisebb az épületeknek a magassága, úgyhogy ide majd ezt háromszor is meg fogom gondolni, hogy mikor lesz ilyen nagy parkoló. A kollégium akkor már elég lesz ahhoz, hogy az ezen irányú felsőoktatási igényeket kielégítse, és lassan eljutunk már a szintnek a feléig, de még tartogattam mára egy nagyobb volumenű épületet, nem a high density rezidentálokat, bár azok is jöhetnek, különösen, hogy elkezdett csökkenni a népességünk, nem olyan durva szinten, de azért mindenképpen jó, hogyha van utánpótlás. Egyébként én azt vettem észre, hogyha a 100 000-et eléred a városnál, akkor gyakorlatilag az a probléma, hogy halálozási hullám szinte teljes egészében megszűnik, mert lehetséges, hogy egy ideig többen fognak meghalni, mint amennyien születnek, de akkorra már annyi házad és annyi épületed van, hogy az utánpótlás az lényegében folyamatos. Nekem nem is volt ezzel problémám, 100 000 lakos fölött a CS1-ben és a CS2-ben sem. Mondjuk a CS2-ben még eddig csak Port Shadow esetében sikerült elérni a 100 000-es lélekszámot, de hát most már erre a számok tükrében Florának is igen jó esélye van. 100 000 lakos fölött pedig azt vettem észre, hogy egyre gyorsabb ütemben növekszik a népesség, tehát hogyha a 100 000-et már elérted, akkor a 150 000-et már sokkal könnyebb lesz, és így tovább. Csak a gépet bírja szuflával. Ezt a kis parkos kertes részt, meg még egy kicsit kicsinosítom. Egy részről jöhet egy ilyen kis gyalogút, amelynek van egy lehatároló szerepe, más részről pedig egy kis pavilon, illetve padok, illetve az őt körülvevő zöld növényzet. Jöhet a mai rész utolsó, de igencsak nagy épületen. Nova Flora kapni fog egy orvosi egyetemet,
azért orvosi egyetemet, mert amúgy is van probléma az egészségüggyel, ez pedig segíteni fog abban, hogy a lakosság átlagos egészségi állapota egy kicsit jobb legyen. Nagyon szép ez az épület, nekem kifejezetten tetszik, és hát az, hogy hegyre építünk egy ilyen kórház kinézetű épületet, az engem megint csak Prágára emlékeztet, a Nemocsnice motorra, ahova egyébként metró is jár. Ezzel én megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, ez volt a Cities Skylines 2 heti kiadása, de számíthattok majd még egy német tartalomra is, valamint csütörtökön délután 4 órától várlak benneteket a Twitch-en, ahol tovább építjük immár német épületekkel Eurográdot. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!